Sziasztok srácok, már egy jó ideje tervezem, hogy bemutatom nektek részletesebben a motort, amivel megyek, úgyhogy arra gondoltam, hogy így több mint 2 év után itt az idő erre, közel 3 éves lesz a gép. Amit tudni kell róla, ez egy 2015-ös Honda CBR 300R, vagy akár mondhatjuk 300RA-nak is, az A betű az ABS jelöli benne. 2015. szeptemberében került hozzám, ugye úgy, mint kezdő motor, ugye meg volt az A2 jogosítványom, és kellett valami olyan motor, ami nem túl erős, de nem is túl kicsi, úgyhogy így lett a 300-as. Kisebb módosítások vannak rajta, ugye itt rajta van egy tankpad, illetve egy telefontartó. Ezt, hogyha kérdeznétek, ide van beleillesztve. Itt van egy ilyen kis fekete kupak, azt leveszitek, és akkor a hozzáillő darabot bele lehet szerelni. Illetve még ami módosításnak mondható, az a felni csík. Nem túl szép, ugyanis itt látszódik pár részen, ahol össze van illesztve a kosz miatt, hogy bement alá. Hát ez van, majd máskor jobban ügyelünk rá. De amit tudni kell róla, 25 kW körül van, 30 lóerő, szóval nem egy túl erős gép, viszont szerintem kezdésnek teljesen jó. Ugye egy egyhengeres blokk van benne, 286 köbcentis, vízhűtéses, 4 ütemű, 6 sebességes. A gyári tükrök azok meglepően jól használhatók rajta, ugyanis teljesen jól lehet benne látni mindent, sokan panaszkodnak rá, hogy a gyári tükrök nem jók, viszont ezen teljesen jól működnek, úgyhogy meg vagyok vele elégedve. A kuplung és fékkar az szerintem nem túl szép, meg elég nagy, de ezt ha jól tudom, a többi gyári Hondánál is így van, úgyhogy ez is tervben van, hogy majd le lesz cserélve, de az még időkérdés. Amúgy bírom, hogy ahogy elmennek az autók, hogy figyelnek. A fékek egyébként teljesen jól fognak benne, ugye elől és hátul is egy darab féktárcsa van rajta, annyi különbséggel, hogy az első fék ABS-es, a hátsó nem, ezért is érződik egy picit, hogyha a hátsóval fékezek, akkor sokszor meg tud csúszni a gumi, vagy kiforog ugye a kerék, első keréknél nincs ilyen gond, és ebből jön egyből a gumi, ami rajta van. Ugye a gyári az Roadwinner gumikkal jön, elő egy 110-es, hátul egy 140-es van. Hát nem a legjobb gumik, tehát én is utána olvastam. Sokáig bírják, viszont lassan melegszenek be, hamar lehűlnek, nem tapadnak olyan jól, dönteni nem túl jó őket, szóval ez is tervben van, hogy majd idén lecserélem év végén egy Michelin Pyro Streetre, radiál gumira. Ha jól tudom, ezek is radiálok rajta, van a Bias, illetve a radiál gumifajta. Annyi a lényeg, hogy más picit a felépítésük, illetve a radiál gumikat azokat inkább ilyen 250-es, 300-as sportmotorokhoz ajánlják. Annyi a különbség, hogy máshogy a felépítése, máshogy vannak rendezve rajta a rétegek, illetve az oldala az vékonyabb, szóval jobban lehet dönteni. Lehet felismertek, azért dudáltak, nem tudom. Majd kiderül. Ha hazaérek, úgyis legalább, hogy írtak-e. Ezek a gyári indexek rajta nem túl szépek, szerintem túlzottan kiállnak, de megteszik a dolgukat. Az indexeket nem tervezem lecserélni rajta. Ugye itt van a rendszámtábla. Sokan ugye panaszkodnak rá, hogy nagyon olcsóan tud lenni a rendszámtábla a motorokon, főleg a sportmotoroknál. Itt nem tapasztalom, szerintem teljesen jól néz ki. Nincs túlzottan előre húzva, nem néz ki hülyén szerintem, úgyhogy tök klassz. A hátsó ülés az egész kényelmes, bár nem túl nagy, szóval utast ne nagyon vigyünk rajta hosszú távon, mert biztos nem lesz annyira kényelmes neki. Itt van a távolságé, a tompított, itt van az index, a duda. Hát igen, a duda az nem túl a kedvencem, ugyanis baszott nagy ez a gomb, és rengetegszer beleért a kezem eleinte. Ugye itt van az önindító, vészleállító, nyújtás, ugye kormányzár, ugye felkapcsolom nektek. Ugye a fordulatszámérő az analóg, a kilométeróra pedig digitális. Itt mutatja nekünk a benzinszintet, az időt, az összes megtett kilométert, illetve a hőfokot, meg ugye a sebességet. Itt tudunk kapcsolgatni a móddal. Én igazából ezt nem szoktam hozzányúlni, nekem itt teljesen jó. Ugye átlagosan 3 szokott lenni a hőfok, az a jó. Az ABS lámpa, amikor világít, akkor ugye nincs bekapcsolva az ABS. Ha jól tudom, olyan 10 km/h szokott működésbe lépni. Ugye check engine lámpa, index itt,
index másik oldalon, csak most nem látszik a kormánytól. Most már igen, illetve a távolsági fényszóró, hogyha fel van kapcsolva. Nem hiszem, a határon megszólt a rendőr, hogy nem még az egyik izzóm, nem tudom, mennyi látszik egy videón. Ugye nekem a jobb oldal ég, szóval a szembelévőt nem zavarja egyáltalán a tompított, a távolsági pedig ugye a bal oldali. Meg vagyok vele elégedve, egész jól lehet vele látni, bár még nem mentem túl sokat este. Hát ugye a hangja meg ilyen. Úgyhogy igen, hamarosan le lesz cserélve a kipufogó is, ugyanis, mint látjátok, batár nagy, illetve jól tudom, hogy 8 kg a gyári, én nem meg lecserélem, az olyan 2 kg körül lesz. Szóval rengeteg súlytól megszabadulunk, illetve egy picit szebb hangja is lesz, mert nem tudom, látjátok, hogy mekkora ez a lyuk, de a kis ujjam fér bele talán. Úgyhogy nagyon vissza van folytva a szegényked. Nincs egyébként rossz hangja egyáltalán. Ugye a maximális ereje nagyjából 7 és 9000 fordulat között jön meg, szóval országúton is teljesen jól lehet vele előzni, nincs vele probléma. És tehát még 6. fokozatban is, amikor odarántod a gázt, akkor picit megránt, de ja, alacsony fordulattól meg nem olyan erős. Igazából szerintem mindent elmondtam róla, akinek még kérdése van, az nyugodtan tegye fel, még annyi kiegészítésnek, hogy a tankja 13 literes, és ugye egy teli tankkal nagyjából 350 km tud elmenni. Ezt teljesen én is aláírom, tényleg annyit kibír ez a motor, úgyhogy nagyon jó, mert tényleg sokat el lehet vele menni, keveset fogyaszt, és élvezetes. Igazából ennyit a Cyber 300R-ről. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, aki még nem tette, az iratkozzon fel, mindenképp örülnék neki. Osszátok meg barátaitokkal, illetve ismerősökkel. Red Rider voltam, sziasztok!